Na, bocsánat, leállt a videó, és bocsánat a háttér zajért, csak az autók mennek, meg minden. De addig is kibontottam a kollát, úgyhogy meg is mutatom nektek. Itt van a szerzemény, és nagyon cuki. Ott van egy kicsit elrontva, de nem jön át szerintem a kamerába ott. Jaj, de attól még lehet használni, nem baj. És szerintem nagyon cuki, nincs több hiba rajta. A másik, azt is már kibontottam, az egy... Igen, egy zebra! Nagyon cuki, és ezt a LP-sem, jaj, ilyenem nincsen még. Rajta találok csak hibát, de az egy nagyon nagy semmiség, és imádom a zebrákat. Nem zebra, bocsánat, csak összezavarodtam. Zsiráf, és imádom a zsiráfokat. Nagyon cukik. Meg ez egy zsiráf. Nagyon cukik. Csak mindig összekeverem. Pedig nem kéne, mert nem tudom, hogy a zebrának nagy a nyaka. Még amúgy is nincsen zsiráf felpésem, úgyhogy nem tudom összekülönböztetni. Meg kollám nincsen, meg lovam. De van. Ez nagyon régi ló. Jaj. De megáll, meg lehet, hogy ő szereplő lesz. Itt nem mondom meg mibes. Na, és most már jöhetnek a kiegészítők. Az egyik, csak azt megszedem ki a kiegészítőket. Az egyik, az egy ilyen kis... nem tudom ennek milyen neve, írjátok már le kommentbe. Valami, nem tudom milyen levél, de ez egy levél. Én zöld ilyet ismerek, mert Palotás Adélnél ilyeneket láttam, de ez most narancsárga, és tényleg kifesthetették volna jobban is, mondjuk azokat a csíkokat befeshették volna citromsárgára. Amelyik most a kamerában citromsárga, de itt kívülről narancsárga. Inkább ne is habozzuk tovább, hanem jön a következő kiegészítőkkel.